Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. I just read. No verse to check. Okay. I was told this. Adi Lila chapter 4. This is what Amaka gets also. Adi Lila chapter 4. Text 196, I think. That's the first verse of the commentary. I'll just read the verses then. Vaitipati Sundari Bhakti-Virabhiyarabhyarchitam Sitang Kura Karam Vitar Tadapangam Vishatai Stana Stavaka Samchalam Ayanam Chanchari Panchalam Vraji Vijayadam Bhaji Vipinam Deshataki Vishavam. I worship Lord Keshava. Coming back from the forest of Raja, he is worshipped by the gopis, who mount the roofs of their palaces and meet him on the path with 100 manners of dancing, glances, and gentle smiles. Corners of his eyes wander like arched black bees around the gopis' breasts. Az Úr Késavát imádom, amikor hazatér Vezse erdejéből a gópik őt imádják. Palokáik tetejére sietnek, és 100 táncoló pillantással és szerény mosollyal üdvözlik az úton. Szemes alakjai nagy fekete méheként a gópik kedven körül kalandoznak. Report. This statement appears in the Keshavastaka of the Stavamala Bhagavad Gita. Magyarázat. Ez a kijelentés a Stavamala Keshavástakájában a 8. verszak származik, amely Srila Rupa Goswami írt. Next verse. Ara eka gopi pengene svahamikara yeka karni kaya penga amnabhira. There is another natural symptom of the gopi's love that shows it to be without trace of lust. Van egy másik természetes jele is a gópik szerelmének, amely megmutatja, hogy nyoma sincs benne a kérőn. Gopi preme kara Krishna madhurya pushti madhurye hadhaya prema mahadushti. The love of the gopis nourishes the sweetness of Lord Krishna. That sweetness in turn increases their love, for they are really satisfied. A gópik szerelme táplálja az Úr Krishna bölességét. Ez az édes íz, mivel olyan elégedetté teszi őket, cserében növeli szerelmüket. Kriti Vishayanande Tad Ashayananda Tanhanahi Nijasukha Achara Sambandha. The happiness of the abode of love is in the happiness of the object of that love. This is not a relationship of desire for personal gratification. A szeretet hajlékának boldogsága a szeretet tárgyának boldogságában rejlik. Ez nem olyan kapcsolat, amely személyes elégedettségre válik. Nirupari prema yana tahai eriti
Priti Vishaya Sukhe Asharira Priti Nija Premanande Krishna Sevananda Vadhe Se Anandera Pati Bhaktira Ayamahaprabhe. Whenever there is unselfish love, that is its style. The reservoir of love derives pleasure when the lovable object is pleased. When the pleasure of love interferes with the service of Lord Krishna, the devotee becomes angry towards such ecstasy. Az önzetlen szerelmet mindig ez jellemzi. A szerelem forrása abból megy örömet, ha boldog az, akire szeretete irányul. Amikor a szerelem gyönyöre akadályozza az Úr Krishna szolgálatát, a bakta megharagszik az ilyen extázisra. Purport. As mentioned above, the gopis are the predominated lovers and Sri Krishna is the predominator, the beloved. Magyarázat. Amikor a gópik az alárendelt szerelmesek, míg Sri Krishna az uralkodó, a szeretet tárgya. The love of the predominated nourishes the love of the predominator. Az alárendeltek szerelme táplálja az uralkodó szerelmét. The gopis had no desire for selfish enjoyment. A gópik nem vágynak önző élvezetre. The feeling of happiness was indirect, for it was dependent on the pleasure of Krishna. Boldogságérzetük közvetett volt, mert Krishna örömétől függött. Causeless love of God is always so. Az Isten iránti indokolatlan szeretet mindig ilyen. Such pure love is possible only when the predominated is made happy by the happiness of the predominator. Efféle tiszta szerelem csak akkor lehetséges, amikor az alárendeltet a fölé rendelt örömet teszi boldoggá. Such unadulterated love is exemplified when the lover deprecates her happiness in service that hinders her from discharging it. E vegyítetlen szerelem példája az, amikor a szerelmes rosszallását fejezi ki szolgálata közben érzett boldogsága miatt, mert ez megakadályozza annak végzésében. Namaste Saraswati Devi Gauravani Nirvishesha Shunyavadi Pashatarishtarni Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Gadadhar Srivasadi Gaurabhaktani Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vajikapatu Vishya Prasadi So these verses are describing the nature of the gopis' love for Krishna. Ezek a versek a gópiknak a Krishna iránti szeretetét írják. The gopis are described here as the abode of love. A gópikat itt a szeretet tárházának nevezik. And Krishna is the object of that love. Krishna pedig ennek a szeretetnek a tárgya. And that the happiness that the abode of love has is based upon the happiness of the object of love. A szeretet tárházának boldogsága a szeretet tárgyának boldogságán alapszik. And of course, that is manifest in unselfish love, where the abode of love is never interested in their own happiness. Ez persze az önzetlen szeretetben nyilvánul meg, amikor a szeretet tárházát egyáltalán nem érdekli saját boldogsága. Which is described here as the primary characteristic of unselfish love. Itt ezt olvashatjuk, hogy ez az önzetlen szeretet elsődleges jellemzője. In other words, unselfish love is simply based on the happiness that is experienced by the object of one's love.
Az önzetlen szeretet azon alapszik, azon a boldogságon, amit a szeretet tárgya tapasztal. And here in this verse, even when there's symptoms of ecstatic love, ecstasy, which become manifest, the devotee deprecates that ecstasy if it is a disturbance to your service to the Lord. És itt ebben a versben látunk olyan excentrikus tapasztalatokat a szolgálat során, amiket a bakta megvet, hogyha ez akadályozza az Úrnak végzett szolgálatát. The examples which are given here are example of Daruka, when he was feeling ecstasy when fanning the Lord. Például ugye Daruka, aki extázis tapasztalt, amikor legyezte az Urat. He considered that ecstasy to be a disturbance, and therefore he did, because it interrupted his ability to properly serve the Lord. Úgy tekintett erre az extázisra, mint egyfajta zavar, mert akadályozta az Úrnak végzett szolgálatát. And therefore they were not interested in experiencing, Daruka was not interested in experiencing it all because his primary concern was how to properly thank the Lord. Ezért Daruka egyáltalán nem akarta ezt a tapasztalatot, mert az elsődlegesen azzal foglalkozott, hogy szolgálja az Urat, hogy megfelelően egyezze őt. Radharani is also given as an example that her feelings of ecstasy, or tears were coming from her eyes. Radharani is egy példa, hogy amikor extázis tapasztal és folynak a szemében a könnyei, she considered those tears to be a complete disturbance because it interrupted her ability to see Krishna. Akkor ezeket a könnyeket akadálynak tekintette, mert akadályozták, hogy láthassa Krishnát. So of course these are symptoms of a very elevated state of consciousness. Persze ezek a nagyon emelkedett tudatállapot szimptomái. For the devotees, there is manifest in the devotees who are situated on the platform of unalloyed love. A vegyítetlen szeretet szintjén álló baktából nyilvánulnak meg. And Krishnadas Kaviraj Goswami goes on to explain even how the devotee is not interested in any form of pleasure whatsoever, even if the Lord offers it as a preference. A Krishnadas Kaviraj Goswami magyarázza, hogy a baktát nem érdekel semmilyen fajta öröm, még akkor sem, hogyha az Úr felkínálja azt. And he quotes the verses from the Srimad Bhagavatam, where Kapila Dev explains that how he offers all the types of liberation to the devotees, but the devotees are not interested. Idézi a Srimad Bhagavatamot az Úr Kapila Devát, ahol az Úr felajánl különböző felszabadulási módokat a baktának, de a baktát ez egyáltalán nem érdekli. Because the devotee's preference is always service. Mert a baktát elsősorban mindig a szolgálat érdekli, mindig azt válasz. That is the first and foremost consideration in any decision they make. Ez az első és legfontosabb dolog minden döntésben, amit hoz. Is what about pleasing the object of my love, my service to him. Mi van azzal, hogy elégedetté tudom tenni a szeretetem tárgyát azáltal, hogy szolgálom őt. And therefore, this of course, this example given by Krishnadas Kaviraj Goswami illustrates how a devotee derives even the conception of liberation in comparison to service to the Lord. Krishnadas Kaviraj Goswami példája illusztrálja, hogy egy bakta a szolgálatot fontosabbnak tartja még a felszabadulásnál is. Even when offered 4 types of liberations which a devotee would normally be willing to accept. Még hogyha felajánlják neki a 4-féle felszabadulást, amit egy bakta általában elfogadna. Lord Kapila Dev explains that even when offering these things, the devotee just doesn't take into consideration service is first. Az Úr Kapila Dev magyarázza, hogy egy bakta mégsem fogadja el ezeket, mert a szolgálat az elsődleges. So, I wanted to read something that from the Bhagavatam commentary Srila Prabhupada gives in the verse Akama Savakama Vamoksha Kama Udvaradi. Fel akartam olvasni egy részt a Srimad Bhagavatamból, egy magyarázatot, amit Srila Prabhupada az Akama Savakamoval vershez ír. It is simply a short reference where Prabhupada describes this mentality. Ez egy rövid hivatkozás, ami ezt a fajta mentalitást mutatja be. And he quotes Srila Jiva Goswami from the Sandarbhas also, which explains a very important principle. Srila Jiva Goswami idézi, aki a Szandarbhákból idéz egy nagyon fontos elvet. You'll be able to follow that. I'll do it slowly. Huh? Okay. Akama is one who has no material desire. Akárma az, akinek nincsenek anyagi vágyai. A living being, naturally being the part and parcel of the supreme whole. Az élőlény természetszerűen a legfelsőbb egész szerves része.
Purusham Purnam, has as his natural function to serve the Supreme Being. Az a természetes szerepe, hogy szolgálja a legfelsőbb lényt. Just as the parts and parcels of the body, or the limbs of the body, are naturally meant to serve the complete whole. Ahogy a test szerves részeinek, vagy végtagjainak is az a dolga, hogy az egészet szolgálják. Desireless means therefore not to be inert like the stone, A vágy nélküliség nem azt jelenti, hogy az ember tétlen, mint egy kő, but to be conscious of one's actual position, hanem hogy tudatos a saját helyzetéről, and thus desire satisfaction only from the Supreme Lord. és így csak a legfelsőbb úrtól lenni elégedettséget. Srila Jiva Goswami has explained this desirelessness Srila Jiva Goswami elmagyarázta ezt a vágy nélküliséget, as Bhajaniya Paramapurusha Sukha Matra Susukatvam in his Sandarbha. a szandarbájában. This means that one should feel happy only by experiencing the happiness of the Supreme Lord. Ez azt jelenti, hogy az ember csak akkor legyen boldog, hogyha a legfelsőbb úr boldogságát tapasztalja. This intuition of the living being is sometimes manifested even during the conditioned stage of a living being. Az élőlénynek ez az intuíciója időnként a feltételhez kötött állapotában is megnyilvánul In the material world. az anyagi világban. And such intuition is expressed in the manner of altruism, És ezt a fajta intuíciót az altruizmuson, tehát emberbaráti tetteken keresztül fejezik ki. philanthropy, Hát hasonló az is, emberbaráti tettek. socialism, Szocializmus, communism, kommunizmus, etc. stb. by the undeveloped minds of less intelligent persons. És ezt teszik a kevésbé értelmes emberek, akiknek nem fejlett az elméje. In the mundane field, such an outlook of doing good to others in the form of society, community, family, country, or humanity. Sorry, I got too far carried away. In the mundane field, such an outlook of doing good to others Az anyagi világban, amikor ez a szándékunk, hogy másokkal jót tegyünk, in the form of society, a társadalomban, community, a közösségben, family, családban, country, az országban, or humanity vagy az emberiségben. is a partial manifestation of the same original feeling Ez egy részleges megnyilvánulás ugyanannak az eredeti érzelemnek, in which a pure living entity feels happiness by the happiness of the Supreme Lord. ami az, hogy a tiszta élőlény a legfelsőbb úr boldogsága által tapasztal boldogságot. Such superb feelings were exhibited by the damsels of Brajavini Ilyen magasabb rendű érzéseket nyilvánítottak ki Brajavini lányai, for the happiness of the Lord. az úr örömére. The gopis loved the Lord without any return, A gópik viszonzásra való vágy nélkül szeretik az urat. and this is the perfect exhibition of the akama spirit. És ez az akáma hangulatnak a legtökéletesebb megnyilvánulása. Kama spirit, or the desire for one's own satisfaction, Ez a káma hangulat, amikor az ember a saját érzéki élvezetére vágyik, is fully exhibited in the material world, csak az anyagi világban, teljesen megnyilvánul az anyagi világban. whereas the spirit of akama is fully exhibited in the spiritual world. Míg az akáma hangulat teljesen megnyilvánul a lelki világban. So I thought it would be good to cite this reference because Prabhupada is specifically making the distinction between what is the kama spirit and the akama spirit. Azt gondoltam, hogy jó felolvasni ezt a részletet, mert itt Prabhupada nagyon világosan megvilágítja, hogy mi az akáma hangulat és mi a káma hangulat. And he quotes Srila Jiva Goswami explaining that the happiness that one feels is exclusively dependent upon the Lord's happiness. És Srila Jiva Goswamit idézi, aki azt mondja, hogy az ember boldogsága kizárólag az úr boldogsága. In other words, the devotee only experiences happiness when he sees that the Lord is pleased. És egy bakta csak akkor tapasztal boldogságot, hogyha azt látja, hogy az úr elégedett. And Prabhupada explains that this is partially manifested even in a perverted way. Prabhupada ugye magyarázza, hogy ez részlegesen, vagy egy torz módon megnyilvánul. Which of course is manifested in the reflection of the material world. Az anyagi világ visszatükröződésben. Where this natural inclination to exclusively please the Lord is reflected in the relationships of this world to please friends, family, society, humanity, and so on. Abban ez a természetes hajlam, hogy a legfelsőbb urat elégedetté tegyük, egy visszatükröződött formában nyilvánul meg, hogy elégedetté akarjuk tenni a barátainkat, a családainkat és másokat. But of course we know that that is a partial manifestation
tudjuk, hogy ez egy részleges megnyilvánulás. And it's not the akama spirit, as much as it may appear to be so. És ez nem az akáma hangulat, annak ellenére, hogy úgy tűnik. Because as Prabhupada explained in other places, all of these efforts to please others is simply an extended form of selfishness. Másként Prabhupada magyarázza, hogy ez a vágy, hogy másokat elégedetté akarunk tenni, valójában csak az önzőségnek egy kiterjesztett megnyilvánulása. An extended form of selfishness means that yes, I derive some pleasure by pleasing this object of my service. Kiterjesztett önzés abban a tekintetben, hogy én örömet tapasztalok azáltal, hogy a szolgálatom tárgyát elégedetté teszem. But it's conditional. The service continues only based upon the condition that it gives me pleasure. De feltételekhez kötött ez a szolgálat, mert azon alapszik, hogy csak akkor folytatom, hogyha örömét tapasztalok belőle. And therefore it is not the akama spirit. És ezért ez nem az akáma hangulat. In other words, the husband serves the father serves the family in anticipation of what he'll get in reciprocation. Az apa szolgálja a családját abban a reményben, hogy viszonzásban fog részesülni. And if the reciprocation is inadequate, and to serve oftentimes is disrupted. És ha nem megfelelő a viszonzás, akkor a szolgálat gyakran megszakad. Although Srila Prabhupada does say the closest thing to love in the material world is the love the mother has for the child. Habár Prabhupada gyakran mondja, hogy a tiszta szeretethez a legközelebb az anyának a gyerek iránti szeretete áll. But he says that's the closest thing. Ez, hogy ezen a legközelebb. But the real akama spirit means it's unconditional completely. A valódi akáma hangulat azt jelenti, hogy nem függ semmilyen körülményen. And that means that the devotee is exclusively only concerned about Krishna's pleasure. És ez azt jelenti, hogy a baktát egyedül Krisnának az öröme érdekli. Even if it brings him suffering or pain. Még akkor is, hogyha ez szenvedés vagy fájdalmat okoz. Then the devotee thinks, let that suffering or pain be my happiness, if it makes Krishna happy. És akkor a bakta azt gondolja, hogy legyen ez a szenvedés vagy fájdalom az én örömem, hogyha ez örömet okoz Krishnának. And of course, Srila Prabhupada and all previous acharyas always emphasized that this mood of the gopis was the highest emblem of selfless service. Ugye gyakran hangsúlyozunk Prabhupát, hogy a gópiknak ez a fajta hangulata az önzetlen szolgálat, a legmagasabb szintű önzetlen szolgálatnak a jellemzője. Because the gopis were always completely prepared to sacrifice everything for Krishna's pleasure. A gópik hajlandók voltak mindent feláldozni Krishna örömére. Not only did they sacrifice their families, their family relationships, their household duties. Nem csak a családi kapcsolataikat, az otthoni kötelességeiket áldozták fel. They even sacrificed Veda Dharma, which were those activities which would give them happiness in the future life. They sacrificed that. Feláldozták azokat a dharmákat vagy kötelességeket is, amik a jövőbeni boldogságokat biztosították volna. In other words, they were prepared to give up happiness this life, next life, and they even act contrary to Veda Dharma, to the Dharma of the Vedas. Tehát hajlandók voltak feláldozni a boldogságot ebben az életükben és a következő életeikben, vagyis feladni a Véda dharmát, ami ezt biztosította volna. And willfully so. És ezt örömmel tették. Because their only desire was to satisfy the Lord. Mert az egyetlen vágyuk az volt, hogy elégedetté tegyék az Urat. Everything they do was simply to give Krishna pleasure. Minden, amit tettek, azt a célt szolgált, hogy Krishnának örömet szerezzenek. Even when dressing themselves and beautifying their body, they were simply thinking how much Krishna will be pleased by this appearance. Amikor felöltöztek és feldíszítették magukat, akkor is csak arra gondoltak, hogy milyen nagy örömet fog Krishnának okozni, hogy nézünk ki. No sign of vanity whatsoever in anything that they did. Semmilyen hiúság nem volt abban, amit csináltak. And therefore it is described that their selfless love for Krishna was incomparable. Ezért azt mondják, hogy a Krishna iránti önzetlen szeretetük felfoghatatlan, vagy semmivel sem érhető. And as it illustrates perfectly the symptom of this unselfish love. Tökéletesen illusztrálja az önzetlen szeretet szimptomáját. And as we know that the Lord is very pleased when the devotee engages in totally unselfish love. És tudjuk, hogy az Úr nagyon elégedett, amikor a bakta teljesen az önzetlen szeretetben foglalja el magát. And the Lord allows himself to be purchased by such unselfish love. Az Úr engedi, hogy az ilyen önzetlen szeretettel megvásárolják őt.
Prabhupada would oftentimes quote the verse in Srimad Bhagavatam, Nayam Sukako Bhagavan Lihinam Gopika Sutta. Prabhupada gyakran idézte ezt a Srimad Bhagavatam verset, which explains that the Supreme Lord Krishna, Gopika Sutta, the son of Mother Jasoda, is easily accessible to those who are engaged in spontaneous loving devotional service. Mi elmagyarázza, hogy Krishna Yasodá fia könnyen elérhető a spontán odaló szolgálat által. But he is not accessible to those who engage in mental speculation, De nem érhető el azok számára, akik az elmékben spekulálnak, those who are simply interested in the performance of austerities and penances, azok által, akiket csak a lemondások és vezetések végzése érdekel, or those who consider the body to be the same as the self. vagy azok, akik a testüket tekintik az önvalójuknak. This verse is cited in the Srimad Bhagavatam, the story of the pastime of Mother Jasoda and Krishna, and Mother Jasoda's attempt to bind Krishna. Ezt abban a kezdeményben olvashatjuk, amikor a kezdeményben Yashoda és Krishna között zajlik, és Yashoda meg akarja kötözni Krishnát. Mother Jasoda's love for Krishna is spontaneous. Yashoda Krishna iránti szeretete spontán. She simply thinks that Krishna is her son. Egyszerűen csak azt gondolja, hogy Krishna az ő fia. And she never considers that her son possibly is the supreme being. Sosem gondolja azt, hogy az ő fia a legfelsőbb lény lehet. And this type of spontaneous love, Krishna explains, is what really attracts him and by which he allows himself to be bound. És Krishna magyarázza, hogy ez a fajta spontán szeretet az, ami vonzó őt, és ami által őt meg lehet kötni. He says that my mother, Jasoda, she considers me to be utterly helpless. Azt mondja, hogy anyám Yashoda azt gondolja, hogy én teljesen tehetetlen vagyok. And therefore, because she considers me in this way and is thinking herself to be superior to me, És ugye így tekint rám, és azt mondja, hogy ő felsőrendű nálam. she thinks she has to provide for me, and she also has to perform her responsibilities to chastise me. Azt gondolja, hogy gondoskodnia kell róla, és el kell végezni ezt a kötelességeit is, hogy megszívjon. And my friends, they consider themselves to be on an equal platform with me. És a barátaim meg azt gondolják, hogy velem egy szinten állnak. And my friends say to me, what kind of big man do you think that you are? És azt mondják, hogy micsoda nagy embernek gondolod te magad. And in this way, that Krishna's friends will jump on Krishna's back. És így Krishna barátai ráugranak Krishna hátára. Who do you think you are? Mit gondolsz, ki vagy te? You think you're greater than we are? Azt We're mondod, hogy friends. vagyok, vagy nálunk, mi barátok vagyunk. And because of that spontaneous love, therefore Krishna allows himself to be dealt with by this way, by his pure friends. És a spontán szeretet miatt engedi Krishna, hogy így bánjanak vele a tiszta barátai. And then Krishna also explains that when my lovers, they chastise me, És Krishna magyarázza, hogy amikor a szerelmei megszívnak, then their words of chastisement, they steal my mind away even from the reverential hymns of the Vedas. akkor a szavaimat elragadják a tisztelettel ajánlott himnuszoktól. In other words, when those who approach the Lord in a feeling of awe and reverence and respect, Vagyis, hogy a gondolataimat elragadják. Hogyha az Urat tisztelettel közelítjük meg, offering prayers to the Lord in the mood of his being great and themselves being subordinate and subservient, az Úrnak azt a hangulatát közelítjük meg, hogy ő hatalmas, és mi pedig alárendeltek vagyunk. this Krishna says, this is very nice, but when the gopis chastise me, I can't even concentrate on those reverential hymns of the Vedas. My mind immediately goes there. Azt mondja Krishna, hogy ez nagyon jó, de amikor a gópik megszívnak engem, akkor egyáltalán nem tudok koncentrálni ezekre a tisztelettel ajánlott szavakra, az elmém azonnal ott van. So all of this, of course, is evidence of how spontaneous devotional service really attracts Krishna's mind. Ez persze mind azt bizonyítja, hogy a spontán odaadó szolgálat mennyire vonzza Krishnának az elméjét. And therefore must obviously be a source of great pleasure to him. És ezért ez nyilvánvalóan az öröm kiváló forrása számára. Therefore in the Bhagavatam it states, Nayam Sukako Bhagavan Dehinam Gopika Sutta. Ezért a Bhagavatam azt a verset mondja, That the Supreme Lord becomes accessible to those who engage in spontaneous loving devotional service. hogy a legfelsőbb Úr azok számára érhető, akik spontán odaadó szolgálatot végeznek. And such spontaneous devotional service means that the devotee does not even consider the consequences. És a spontán odaadó szolgálat azt jelenti, hogy a bakta nem törődik a következményekkel.
Just like the gopis didn't consider the consequences when Narada Muni came and asked them for the dust from their feet to cure Krishna's headache. Ahogy a gópis sem örültek a következményekkel, amikor Narada Muni azért fordult hozzájuk, hogy odaadják a lábuknak a porát, hogy meggyógyítsák Krishna fejfájását. When everyone who else was approached was asked for the dust from their feet, because Krishna said, only the dust from my devotees' feet can cure my headache. They became very concerned. How can I do that? Krishna mondta, hogy a fejfájását csak a baktának a lába porra tudja meggyógyítani. Bárki máshoz fordult Narada, mindenki másnak arról, hogy odaadhatom én oda a lábam porát az Úrnak. But the gopis spontaneously didn't consider any possible consequences for themselves and immediately ready to give. Krishna asked, here it is. Gópik egyáltalán nem törődtek vele, hogy milyen következménye lehet annak, hogy odaadják a lábuk porát. Krishna kéri, itt van. Such is the nature of such spontaneous love. Ez a spontán szeretet természete. And of course that is here described as the characteristic of totally unselfish love. És itt ez van leírva a teljesen önzetlen szeretet jellemzőjeként. So in reference to that verse in the Srimad Bhagavatam, in the story of Mother Jasoda, erre a Srimad Bhagavatam versre utalva, Jasoda történetében, we oftentimes refer to a wonderful commentary that Srila Vishwanath Chakravarti Thakur gives in this connection. Gyakran utalunk arra a magyarázatra, ami Srila Vishwanath Chakravarti Thakurtól van ezzel kapcsolatban. That Mother Jasoda, she actually had this spontaneous attitude that she actually had to teach her son a lesson of stealing butter. Jasoda anyának ott volt ez a hangulata, hogy a fiát meg kell leckésztetnie, amiatt, hogy vajat lopott. And her reason for wanting to bind Krishna was to teach him a lesson. Ő azért akarta megkötözni Krishnát, hogy tanítsa őt. And also to prevent him from going and causing disturbances elsewhere. Valamint, hogy ne menjen más helyekre zavart okozni. But Vishwanath Chakravarti Thakur explains in this pastime. De Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza ebben a kezdenésben. He says that when Mother Jasoda attempted to bind her son, Ugye amikor Jasoda anya meg akarta kötözni a fiát, as we know, every time she tried to tie the rope, it was always 2 inches too short. Tudjuk, hogy mindig, amikor össze akarta kötni a kötelet, akkor az 2 inccel rövidebb volt. Therefore, Mother Jasoda requested for more rope. És akkor Jasoda anya több kötelet kért. And every time she got more rope and added it to it, it was always 2 fingers too short. És mindig, hogyha hozzákötözte az új köteleket, és megint össze akarta kötni, még mindig 2 ujjval rövidebb volt. And then, when she exhausted her own supply of rope, then she asked all the gopis, can you please bring ropes from your home? És amikor elfogyott az összes kötele, akkor a gopikhoz fordult, hogy kérlek, hozzatok nekem kötelet a házatokból. And by this time, the gopis were all watching this event, and they were actually laughing and saying, you know, just sort of, why don't you just accept? Can't you see that it's your son's good fortune? He will not be chastised by you today. És akkor a többi gopi persze csak mosolygott. És azt mondták, hogy hát miért nem fogadod csak el, hogy ez a fiadnak a jó szerencséje, hogy már nem fogod megbüntetni. And Mother Jasoda said, no. She said, please immediately bring all the rope. És akkor Jasoda anya azt mondta, hogy nem, azonnal hozzátok kérlek benneteket az összes kötelet. I want to see the extent of my son's waist. Meg szeretném nézni, hogy mekkora a fiamnak a dereka. She was very determined to go through any lengths necessary to tie her son. Nagyon eltökélt volt, hogy bármit megtegyen, hogy megkötözze a fiát. The gopis brought all the rope in the village. Gopik elhozták az összes kötelet, ami a faluban van. And one after the other, Jasoda was tying the rope to the last rope, and then still 2 fingers. És Jasoda anya kötözte mindig az egyik kötelet a másik után, és mindig 2 ujjival rövidebb volt. And she was actually becoming very exhausted by her efforts. És nagyon elfáradt az erőfeszítésétől. And it's described that perspiration started to pour all over her body. And her flowers were falling, and her comb was falling from her hair. Az izzadság folyt az arcán, és a virágok kipotyogtak a hajából. And when Krishna saw Mother Jasoda's efforts, és amikor Krishna látta Jasoda anya erőfeszítését, his heart melted. megolvadt a szíve. And Vishwanath Chakravarti Thakur explains exactly
the internal process that happened in this pastime. És Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, hogy mi az a belső folyamat, ami lejátszódott itt a kettelés során. He said Krishna had a desire. Azt mondja, hogy Vishwanathnak volt egy vágya. His desire is that he wanted to continue to play with his friends. Az volt a vágya, hogy hadd játsszon tovább a barátaival. He didn't want any obstruction to that pastime. Nem akarta, hogy bármi is megzavarja ezt a kettelést. And Mother Yasoda's desire to tie him was an obstruction to that pastime. És Yashoda anya vágya, hogy megkötözze őt, akadályozta ezt a kettelést. So he had this desire that he wanted to continue playing. Tehát neki ott volt ez a vágya, hogy akar tovább játszani. So therefore two of his potencies manifested. Ezért megnyilvánult két potenciája. That the first potency was his Vibhuti Shakti, which is the manifestation of his opulences. Az egyik az a Vibhuti Shaktiya, vagyis a felségének a megnyilvánulása. And that was manifested as a result of his Satya Sankalpa Shakti, which is the potency which fulfills all his desires. És ez a Satya Sankalpa Shaktijának a következtében nyilvánult meg, ami minden vágyát beteljesíti. So his manifestation of opulences was the fact that Mother Yasoda was tying rope upon rope upon rope upon rope. Every time it wouldn't tie. This is very wonderful. A felsége abban nyilvánult meg, hogy Yashoda anya nem tudta megkötözni őt annak ellenére, hogy kötelet kötél után egymáshoz kötött. And the reason why is because the Satya Sankalpa Shakti manifested, which was fulfilling his desire. He didn't want to be tied. És ez nagyon csodálatos, és ez annak a következménye, hogy a Satya Sankalpa Shakti működött ebben, hogy mert Krishna nem akarta, hogy meg legyen kötözve. Krishna had a desire and he wanted to continue to play. Krishnának az volt a vágy, hogy tovább játszon. So Satya Sankalpa Shakti arranged, okay, you won't be tied up, so that you can go on playing. A Satya Sankalpa Shakti pedig lehetővé tette, hogy jó, nem leszel megkötözve, játszhatsz tovább. But then Vishwanath Chakravarti Thakur explains that when Mother Yasoda manifested all these symptoms of fatigue and perspiration by her efforts, Aztán Vishwanath Thakur magyarázza, hogy amikor Yashoda anya megnyilvánította ezt a fáradtságot, és azt belejtékezett az erőfeszítéseitől, when Krishna saw that, his heart melted. Amikor ezt Krishna látta, akkor megoladt a szíve. His heart melted, his heart became soft like butter. Azt mondja, hogy a szíve olyan lágy lett, mint a vaj. And therefore, Vishwanath Chakravarti Thakur says, when there's competition between the Lord and the devotee's determination always prevails. És Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, amikor van egy olyan verseny az Úr és a baktája között, akkor a bakta mindig győz. The Lord, the Supreme Lord, his determination, he had to play, but Mother Yasoda's determination prevailed upon the Lord. A legfelsőbb Úr eltökélt volt, hogy játszani akar, de ezt felülírta Yashoda anyának az eltökéltsége. And therefore, when the devotee's determination prevails, in this particular case, Krishna's heart melted, became soft like butter, and his Kripa Shakti manifested. És amikor így felülkerekedett a bakta eltökéltsége, akkor Krishnának a szíveit megolvadt, Kripa Shakti megnyilvánult. And this Kripa Shakti, this is the emperor of all the potencies of the Supreme Lord. This is mercy. Ez a Kripa Shakti, ez az Úr összes potenciájának a császára, ez az ő kegye. It is extolled in the scriptures to be the emperor, which actually is the emperor of all other the Lord's opulences. Azt mondják a Szentírások, hogy ez az Úr összes többi felségének a császára. Everything is reconciled by understanding the nature of the Lord's Kripa Shakti. Minden a helyére kerül, hogyha megértjük az Úr Kripa Shaktijának a természetét. And that is his willingness to fully reciprocate with his devotee, even at the expense of his own desires. És ez az, hogy ő örömmel viszonyoz a baktáival, még a saját saját vágyait háttérbe szorítva is. And therefore, Vishwanath Chakravarti Thakur explains that the distance of two fingers became filled by two things. Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, hogy ezt a két ujjnyi távolságot két dolog töltötte be. That distance of two fingers became completely filled. Oh, first, I forgot to say, is that when Krishna's Kripa Shakti manifested, elfelejtettem mondani, hogy először is, amikor Krishna Kripa Shaktiya megnyilvánult, then Satya Sankalpa Shakti and the Buddha Shakti they left.
Akkor a Satyasankalpa Shakti és a Vibhuti Shakti eltűntek. We're not going to hang around here anymore. Most már nem maradunk itt. They just left. Elmentek. And then he says that the distance of the two fingers became filled by two activities. Mondtam, hogy ennek a két ujjnak a távolsága, ez két tevékenység által lett kitöltve. And they were parishrama, hard labor. És ez a parishrama, a kemény munka, erőfeszítés. And Krishna's mercy, Kripa Shakti. És Krishna kegye, a Kripa Shakti. He says this distance of two fingers was filled by these two activities. Akkor mondja, hogy ez a két ujji távolság, ez megszűnt a két tevékenység miatt. Now it's very interesting that this word parishrama, hard labor. Nagyon érdekes ez a szó, hogy parishrama, kemény munka. Prabhupada actually uses this elsewhere in the Bhagavatam. Prabhupada ezt a szót máshol is használja a Bhagavatamban. Parishrama, when he's describing the term pavarga. Amikor a pavarga szót ír vele. And he says that liberation from this world is apavarga. Azt mondja, hogy a világból való felszabadulás az apavarga. But he says the word pavarga is broken down into five words. De azt mondja, hogy ez a pavarga szó, az igazából 5 szót ad. Sanskrit scholar, yes, you can correct me if The first is pa. Az első az a pa. Which is parishrama, hard labor. Ami azt jelenti, hogy parishrama, vagy kemény munka, erőfeszítés. So this is describing that pavarga is the material world where there is simply very hard labor. Ja, azt mondja, hogy ez a pavarga, ez az anyagi világnak a jellemző, ahol az emberek egyszerűen csak keményen kell dolgozni. And what does the hard labor in this material world produce? És mit hoz létre ez a kemény munka, amit az anyagi világban végzünk? Pain. Foaming at the mouth. Hangzik a szám. Which is the next word. Ami a következő szó. First is parishrama, then pena, foaming at the mouth. Először van a parishrama, aztán van a pena, hogy hangzik a száj. And then ba is vyartata, which means disappointment. Aztán van a bra, ami a csalódottság, a vartita. Hard labor, foaming in the mouth, disappointment. Kemény munka, hangzik a száj és csalódottság. The next is bhaya. A következő az a haja. Fear. Félelem. After all of this disappointment and this fear, well, am I going to get what I want, or is something else going to happen? A csalódottság után jön ez a félelem, hogy meg fogom kapni, amit akarok, vagy valami más fog történni. And then the last syllable is ma. És az utolsó szótag az a ma. Mrityu. Mrityu. Death. Halál. This is material life, pavarga. Ez az anyagi élet, pavarga. Hard labor, foaming at the mouth, disappointment, fear, and death. Kemény munka, hangzik a száj, csalódottság, félelem és halál. But in Mother Jasoda's case, this parishrama, this hard labor had a different result. De az esetében ennek a parisramának, ennek a kemény munkának más volt az eredménye. Why? Miért? And then Vishwanath Chakravarti Thakur goes on to explain És Vishwanath Chakravarti Thakur tovább magyarázza, that there were two other qualities which came into play in this pastime, which are very important. hogy van még két tulajdonság, ami itt ebben a kezdésben megnyilvánul, ami nagyon fontos. And the first was Bhaktanishta. Az első az a Bhaktanishta. And Bhaktanishta was illustrated by the devotees' tireless endeavors. És ezt a Bhaktanistát, a Bhaktának a fáradhatatlan erőfeszítése fejezi ki, hogy örömet akar okozni az Úrnak. Because it's the Lord who sees tireless endeavors. Mert az Úr az, aki látja a fáradhatatlan erőfeszítést. So when the Lord sees the tireless endeavors of the devotee to please Him, amikor az Úr látja a Bhakta fáradhatatlan erőfeszítését, hogy elégedetté tegye őt, that is Bhaktanishta. ez a Bhaktanishta. And the other is Swanishta. A másik pedig a Swanishta. It's Krishna's Nishta. Krishnának a nistája. It's His own Nishta. It's His own uncompromising nature to reciprocate with His devotees' efforts to please Him. Ez Krishna kompromisszumot nem ismerő természete, hogy mindig viszonyos a baktáival. And this uncompromising nature of the Lord is His highest
is the highest quality, the most worshipable quality of the Lord. És ez az Úrnak a kompromisszumot nem ismerő természete a legmagasabb tulajdonsága. That just as the devotee is uncompromising in his desires to please the Lord, even at the expense of his own happiness or suffering. Ugyanúgy, ahogy egy bakta bármi áron, tehát nem ismer kompromisszumot, hogy minden áron próbálja az Urat elégedetté tenni, még akkor is, hogy szenvednie kell. The Lord is uncompromising to reciprocate with such a devotee who tries to please him this way. Az Úr ugyanígy minden körülmények között viszonyos azzal a baktával, aki próbálja őt elégedetté tenni. And this is the means for achieving the Lord's Kripa Shakti, the Lord's mercy. És így lehet elérni az Úr Kripa Shaktiát, kegyét. Because the devotee is one who fully understands that only by the mercy of the Lord, or by the mercy of the devotee who carries the Lord's mercy. Mert egy bakta tudja, hogy csak az Úr kegyéből, vagy az Úr baktájának a kegyéből, aki az Úr kegyét hozza, Can I achieve the Lord's mercy? lehet elérni az Úr örömét. He knows there's no other way. Tudja, hogy nincsenek más módja. Only by the Lord's mercy, when he becomes pleased. Csak is az Úr kegyéből lehet, amikor ő elégedett And lesz. therefore a devotee, understanding this principle, never gives up his efforts to please. És a bakta, aki megérti ezt az elvet, soha nem adja fel az erőfeszítést, hogy elégedetté tegye az Urat. The devotee is uncompromising in his efforts to please the Lord. Egy bakta soha nem adja fel azt, hogy erőfeszítést tegyen arra, hogy elégedetté tegye az Urat. So although Mother Jasoda, she is engaged in such spontaneous love for her son, És ha bár Jasoda anya ilyen spontán szeretettel fordul a fia felé, nonetheless, we see by her example in this particular pastime quoted, mégis látjuk a példáján keresztül ebben az idézett keresztelésben, how her uncompromising desire to discipline her son in the mood of spontaneous loving devotional service brought about the desired result. hogy az akadályt nem ismerő vágya, hogy a fiát úgy szeretettel szolgálja, hogy megszívja őt, hogyan hozta el a kívánt eredményt. So the distance of two fingers was filled with Parishama and by Kripa. És így ezt a két ujjnyi távolságot megtöltötte a Parishama és a Kripa Shakti. And then by the Bhaktanishta and Svanishta, the Lord allowed himself to be bound. És akkor a Bhaktanishta és a Svanishta miatt az Úr hagyta, hogy meg legyen kötözve. Therefore, from this example, we can understand that the Lord, his nature is that he likes to be bound by his devotees' love. És így láthatjuk, hogy az Úrnak az a természete, hogy szereti, hogyha a baktájának a szeretete megkötözi őt. And Prabhupada makes that point in the commentary, I think, to either that verse or one other verse in that chapter of the Bhagavad Gita, 9th canto, ninth chapter, first canto of the Bhagavad Gita. A Bhagavatam első könyvének 9. fejezetében Prabhupád egy magyarázatban azt mondja, He explains that the Lord is bound, the Lord is not bound by his devotee. hogy az Urat nem a baktája köti meg. He makes it very clear. He said, the Lord is bound by his devotees' love. Nagyon világosan kifejezi, hogy az Urat a baktája szeretete köti meg. And he makes that point very clear. It's not the devotee, but it's the devotee's love. Nagyon világosan mondja, hogy nem a bakta, hanem a baktának a szeretete az, ami legyőzi az Urat. And of course, the symptom of that love is described here, this total unselfish love. És ennek a szeretetnek a szimptomájára olvashatunk itt, ami a teljes önzetlen szeretet. And therefore it is described wherever there is unselfish love, that is its style. That is its style. It's referring to the previous verse. Maybe I should explain that first. That is its style. I'm just reading the verse. Wherever there is unselfish love, verse 201, that is its style. Az önzetlen szerelmet mindig ez jellemzi. And the style is reference, I think, to the previous verse. That the happiness of the abode of love is in the happiness of the object of that love. És az előző versre vissza, azt mondja, hogy a szeretet hajlékának boldogsága, a szeretet tárgyának boldogságában rejlik. That is the style of unselfish love. Így működik az önzetlen szeretet. The reservoir of love derives pleasure when the lovable object is pleased. A szeretet
tárháza, akkor boldog, hogyha a szeretet tárgy elégedett. Not only to the point of deprecating his own personal material happiness, Nem csak, hogy az ember elveti a saját anyagi boldogságát, but he's also ready to deprecate even his spiritual ecstasy. de még a lelki extázisát is hajlandó az ember elvetni. Why? Miért? Because pleasing the Lord, service to the Lord, is foremost. Mert az Úr boldogsága és az Úr elégedettsége szolgálata a legmagasabb szintű, a legfontosabb. Nothing higher. Nincs semmi sem ennél magasabb rendű lenne. That is a devotee. Ez egy bakta. There's nothing higher than service to the Lord. Semmi sem magasabb rendű, mint az Úr szolgálata. And when the devotee becomes so determined to serve the Lord, then the Lord certainly, and mercy of the devotees of the Lord, grants him the opportunity to engage in the highest selfless service. És amikor egy bakta ennyire eltökélt, akkor az Úr, és az Úr baktája, aki kegyes, lehetővé teszi, hogy az ember a legmagasabb rendű szolgálatot Because that highest selfless service also can only be given by the Lord. A legmagasabb rendű önzetlen szolgálatot, mert ezt is csak az Úr tudja adni. And that's why the devotees prayed for the Lord to descend. És ezért imádkozik a bakta, hogy az Úr alászálljon. In the form of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Sri Chaitanya Mahaprabhu formájában. He said, Yoga Dhamma Pravatama Nama Sankirtan, Chari Bhavi Bhakti Diya Nachu Bhavan. He said, I will descend and I will distribute the congregational chanting of the holy names of the Lord. Azt mondja, hogy alá fogok szállni, és terjeszteni fogom az Úr szennemélynek közös éneklését. I will make the whole world dance in ecstasy. És az egész világ extázisban fog táncolni. Realizing the four ecstatic mellows of unalloyed, selfless love to the Lord. Megértve a vegyítetlen, önzetlen szeretet, az Úr iránt érzett vegyítetlen, önzetlen szeretet 4 részét. And therefore Lord Chaitanya is most merciful. És ezért az Úr Chaitanya a legkegyesebb. That mercy which Krishna manifested to Mother Yasoda becomes accessible by the mercy of Lord Chaitanya. Ez a kegy, amit Yasoda anya tapasztaltott, elérhetővé válik az Úr Chaitanya kegyéből. Yatha Gora Padartha Vinde is quoted by Yatha Gora Padartha Prabodhananda Saraswati. Ezt a verset idézi Prabodhananda Saraswati. To the degree that one renders service to Lord Chaitanya, to that degree one becomes qualified to understand the spontaneous love pastimes of Radha Krishna and Vrindavan. Amilyen mértékben szolgáljuk az Úr Chaitanyát, olyan mértékben válunk képesítetté arra, hogy megértsük Radha és Krishna Vrindavani szeretetét. Such mercy is accessible. Ez a kegy, ez elérhető. And Krishnadas Kaviraj Goswami describes Lord Chaitanya to be the ocean of mercy. Krishnadas Kaviraj Goswami azt mondja, hogy az Úr Chaitanya a kegy óceán. He says because although the subject matter of bhakti is very difficult to gain access to, Azt mondja, hogy mert ha már bhakti témája nagyon nehezen elérhető, Lord Chaitanya has nonetheless made it so easily accessible to those in the age of Kali Yuga. az Úr Chaitanya ezt nagyon könnyen elérhetővé tette a Kali Yuga emberei számára. So this is how we get Krishna's mercy. Így kaphatjuk a Krishna kegyét. That leads to how we can understand a little bit about the characteristics of such unselfish love. Kicsit meg tudunk érteni az ilyen önzetlen szeretet jellemzőit. There's so many more examples, but I think I've probably gone over time. Olyan sok példa van, de azt hiszem valószínűleg túléptem